óta Diakónia Keresztény Alapítvány, és milyen célból tulajdonképpen, milyen réteget szerettek volna elérni? 2001-ben alapította az Erdélyi Református Egyházkerület, akkor arra, hogy otthoni betegápolást végezzünk, illetve főleg egészségügyi ellátást biztosítsunk. Így jutottunk el egyrészt a palliatív ellátásig, ami azt jelenti, hogy otthoni hospice ellátás, illetve a szociális gyerekprogramokig, ahol elsősorban roma gyerekekkel foglalkozunk. Tehát először az időseket és a betegeket akartuk elérni, egyrészt azért, mert a szűkebb, úgymond, hát célcsoport, a környezetünk egyre idősödik. Egyrészt a gyülekezeteink, másrészt a magyar kisebbség, de különben az egész vidékre ez jellemző. Ugyanakkor rájöttünk, hogy nem lehet ennyire izoláltan és ennyire fragmentáltan kezelni társadalmi problémát, vagy közösségek problémáit, hogy csak egy szeletet vállalunk fel belőle. Ez egyrészt nagyon elvisz minket egy szakmai vonalra, másrészt pedig tényleg az önazonosság keresésében azt hiszem, hogy egy lennénk a sok úgynevezett szolgáltató közül, és ez nekünk sem, a közösségek számára sem volt megfelelő. Hátrányos helyzetű gyermekek segítését is vállalták. Milyen formában? Mondjam azt, hogy az élet hozta, ott, ahol egészségügyi programokat létesítettünk, akár orvosi rendelőket észrevettük, hogy léteznek szülők, akik nem tudnak írni, olvasni, gyerekek, akik nem járnak iskolába vagy óvodába, illetve létezik egy cigány kisebbség, amelyiket, ha nem is akarunk tudomásul venni, akkor is létezik, és hogyha nem is gondolunk rá, hogy a jövőnk közös lesz, akkor is közös lesz a jövőnk, és akkor innen már csak egy lépés az, hogy az ő problémájuk a mi problémánk is. A gyerekek az iskolai program után átjönnek a Diakónia Mamácska házához. Mi a teljes munkánkkal az iskola munkáját folytatjuk, kibővített formában. Oktatással foglalkozunk, és emellé a szociális munka része kiegészül azzal, hogy a gyermeket nem csak mint diák nézzük, hanem az egész családi hátterét megismerjük, próbálunk a családoknak segíteni, és nyilván a házi feladatozás az egy itteni feladat kell legyen. Úgy engedjük haza a gyermekeket, hogy amennyiben lehetséges minden itt elkészüljön, hiszen azt kell tudnunk a családokról, hogy legtöbbször egyszerűen nem áll rendelkezésükre egy hely, egy szoba, sarok, ahol elhúzódhatnának nyugodtan leckézni. Emellett a támogatottság is hiányzik, hiszen a családban a tanulás ez egy új fogalom. A legtöbb szülő azért munkanélküli, mert hiányzik az iskolázottsága. Mi ezt próbáljuk pótolni, és azért igyekszünk nagyon hosszú éveken át foglalkozni a gyerekekkel, hogy ez az elültetett gondolat meg is fogadjon. Mi 2001-ben úgy indultunk 25 elemista gyermekkel, hogy még nem tudtuk, hogy évek múlva felismerjük annak a szükségességét, hogy óvodáskortól 8. osztályig foglalkozzunk a gyerekekkel. 3 éve így végezzük ezt a munkát, és az eredmények ennek köszönhetően születtek meg. Nagyon fontos tudnunk azt, hogy a gyermekeket 8. osztály után, amikor a mérői iskolában már befejeződött a tanulási lehetőség, akkor sem hagyjuk magukra. Igyekszünk támogatókat keresni ahhoz, hogy kapcsolatban maradjunk velük egy mentorálás programon keresztül. Ez azt jelenti, hogyha tovább tanulnak Kolozsváron és ingázniuk kell, akkor a buszbérletet mi fedezzük nekik. Emellett hetente az egyik pedagógusunkkal kapcsolatban vannak. Mi felvesszük a kapcsolatot rendszeresen az osztályfőnökökkel, amennyiben gond van, közbelépünk,
és ennek fejében ők egy hét önkénteskedést vállalnak a diakóniánál. Sőt, hogyha például élelmiszeripari osztályba járnak a diákok, akkor nálunk a konyhán gyakorlatozhatnak, a kötelező gyakorlatot itt végezhetik. Igazgató úr, a Diakónia Keresztény Alapítvány logója mellett itt a ház falán láttam egy feliratot. Ha jól olvastam, akkor Pascupas. Kérem szépen, javasson be, hogy mit jelent ez. Ez egy EU-s projektnek a címe. Ha lefordítjuk románról magyarra, ez azt jelenti, hogy lépésről lépésre haladva az iskolai felzárkóztatásban. És ez a projekt lezárult tavaly áprilisban. Egy szép projekt volt, ezáltal nőttünk 25-ről 50 főre, mint ellátottak száma. Ugyanakkor majdnem ráment a diakónia anyagilag, mert kölcsönt kellett felvegyünk, és most sem kaptuk még meg teljességében a projekt által elbírált pénzt. Ez folyamatban van, de másfél éves késéssel még mindig nincs lezárulva. Tehát egy nagy próbatételt volt, úgy gondoltuk, hogy mindenképpen megérte, tehát megerősödtünk, megnőttünk ezáltal, és egy olyan tapasztalattal megyünk előre, hogy hasonló projekteket ezután jobban felkészülve fogunk venni. A tevékenységük indokolja, hogy terjeszkedjenek is. Itt építkezés kezdődött el. Mikor? Hát októberben lesz egy éve. De bővítés. Igen, bővítjük az otthont alapjában véve. Újabb 18 helyen fog bővülni az öreg otthon, a mostani 14 mellé. Tehát még így is elég kicsi az otthon, de egyben azt is meg kell érteni, hogy sose volt egyszerre annyi pénzünk, hogy egy nagyobbat tudjunk lépni. Cigán származású vagyok, van egy húgom, egy nővérem, és most hárman lakunk, úgymond, édesapám, meg édesanyám, meg én. Arra is tanítják itt a gyerekeket imádkozni, meg hogy kell viselkedni. És nagyon sokat fejlődtek itt a gyerekek is. Szerintem nagyon sokat tanultak, és még fognak tanulni szerintem. Szerzett már annyi német nyelvtudás, hogy ezt tudja használni ebben az intézményben? Szerintem szereztem annyit, hogy tudjam használni ezt a nyelvet. Jó, eleinte kicsit nehéz volt, mert nem tudtam semmit. Németországban valamennyire tanultam, nyelvkurzust csináltam Németországban, és az idén csináltam egy német nyelvkurzust itt nálunk Kolozsváron. Ön az eredeti hivatását, mármint hogy orvos-doktor, az be tudja állítani a szolgálatba? Egyre kevésbé. Ugyanakkor az alaphivatásomat, ami útján elindultam, az, hogy én segítő leszek és vagyok, azt egyre inkább. Ami azt jelenti, hogy az orvosi praxisba alkalmaztam orvost magam helyett. Én szakosodtam a palliatív tevékenységbe, viszont ott is egyre kevesebbet vagyok jelen, mint orvos. Viszont a munkám által viszont egyre több emberen tudok segíteni. Ez a tudok segíteni, ezt nem úgy kell érteni, hogy egy személyben. 4-5 külföldi önkéntes van itt, és dolgozik velünk 10 hónapon keresztül. Ha jól érzékeltük, jól láttuk, akkor éppen most érkezett egy német csoport? Igen, ez egy másik történet. Ők egy hétre jöttek Berlinből, és az építkezésbe vállaltak önkéntes munkát. Ami nagyon érdekes, hogy egyikük közülük daganatos beteg volt, agyi műtéten esett keresztül, az egyik szemével nem is lát, ő pedig biciklivel jött Helsinkiből ide, és már a tavaly is jött nekünk segíteni. Ilyen szép történetek vannak, nagyon sokat tanulunk az élettől. Nem biztos, hogy meg tudjuk őket kérdezni. Ők miért vállalták ezt a szolgálatot, hogy ide eljöjjenek? Mondhatjuk azt, hogy ránk találtak, de ők már jártak Erdélybe segíteni a Szászvidéken,
ott úgy érezték, hogy a feladatuknak eleget tettek, és vonzó projekteket kerestek, úgy azonosítottak be minket, mivel hogy olyan ügyet karoltunk fel, amivel ők is egyetértenek, keresztény beállítottságok ők is, és fontosnak tartják azt, hogy segítsenek. Még olyan is, aki lehet, hogy mi azt gondolnánk, hogy segítségre szorul, no hát nem, hanem ő is tud segíteni. Több mint 15 roma származású alkalmazottunk van. Ők részei a csapatnak, és úgy gondolom, hogy számukra ez nagyon fontos, hogy van egy stabil munkahelyük, látjuk azt, hogy kölcsönöket vesznek fel, hogy megtoldják a házukat egy konyhával, hogy vegyenek egy hűtőszekrényt, vagy egy gáztűzhelyet. Ilyen szempontból tényleg jövőt építünk, hogyha a gyerekeknek azt a minimum oktatást biztosítjuk, amivel ők későbben majd el tudnak helyezkedni. Hiszen a legtöbb romának az a problémája, hogy nem felelnek meg a munkapiaci követelménynek. Például az új projektben mi mindenütt alkalmazunk az új helységekben egy pedagógust és egy pedagógus segédet. A minimum elvárás, hogy 10 osztálya legyen, ideális az érettségi. Viszont vannak helységek, ahol alig találunk úgymond versenyképes embert a roma közösségből, aki ezt az állást be tudná tölteni. Tehát, hogyha mi foglalkozunk ezekkel a gyerekekkel, őket már egy picit versenyképesebb helyzetbe tesszük. Van-e már látható gyümölcse az önök szolgálatának? Tehát mindenképpen van. Úgy gondolom, hogy az, hogy minden gyerek jár most óvodába, azelőtt mondjuk a cigány gyerekek nem jártak, hogy minden gyerek befejezi a 8. osztályt, azelőtt nem minden gyerek járt iskolába, és hogy az idén csak egy gyerek nem tanul tovább 8. után, ez minden önmagáért beszél, de ennél több szemléletváltozás történt az iskolában is. Egy konferencián maga az iskola igazgató azt mondta, hogy az egyik legnagyobb különbség az, hogy minden gyermek fontos. Misszió és külmisszió nélkül egy gyülekezet nem is élhet, nem is folytathatja a szolgálatát. Persze mindig konfliktust és belső feszültségeket okoz az, hogy melyik út a prioritás, most az idősebbeken segíteni, vagy éppen a roma testvéreken segíteni. Általában a gyülekezetek eljutnak egészen addig a pontig, hogy valamit tenni kell, de amikor a konkrétumokról esik szó, akkor inkább a saját akolba tartozók megsegítése az, ami a prioritásnak az első pontját jelenti, és kicsit nehezebben, de mégis elindulnak ugye a romák felé is, vagy akár a más nemzetiségűek felé. Nagyon nehéz folyamatosan dolgozni a romákkal, és én nem fognám egyszerűen csak a romákra a nehéz útnak a folytatását, mert ugyanakkor a gyülekezeten belül is fellelhetők azok a problémák, amelyek a folyamatosságot gátolják. Akkor, amikor egy gyülekezetben erre elsikerült szánják magukat, elhatározta az a gyülekezet, hogy ezen az úton ő járni akar, akkor ott én úgy gondolom biztosított a folytatás is. A legnehezebb lépés ez az első, az elszánás. Legyőzni minden
korábbi kétejt, előítéletet. A Diakónia Keresztjén Alapítványa partnerségben most már Váradról sikerül kiterjeszteni a programot másik 4 Bihar megyei településre, Szentjobra, Székelyhídra, Diószegre, illetve Hegyközszent Miklósra. Ezeken a településeken is 25-ös csoportokban próbálunk majd foglalkozni a hátrányos helyzetű, elsősorban roma gyermekekkel. A program az hasonló lesz, a cél is hasonló, tanulás által fölemelni ezeket a gyerekeket, tulajdonképpen kiemelni abból a nyomorult helyzetből, amiben vannak, meglássák azt, hogy lehet másképp élni. Persze ehhez tanulni kell és sok áldozatot bevállalni. A 2011-ben, amikor a Kolozsvári Diakónia Keresztjén Alapítvány eljött Váradra, megbeszélték az egyházzal egy közös projektet, indítottak egy közös programot, tehát átvette a Kolozsvári Diakónia Alapítvány, és akkor kerültem én be a képbe, akkor kezdtük ezt az újabb munkát, ahol már valóban felkutattuk a hátrányos helyzetű gyerekeket, 2 csoporttal indultunk el, 30 gyerekkel, és ekkor tényleg új lendületet vett az egész. Úgy tűnik, hogy ennek egyrészt híre ment, másrészt eredményes volt a tevékenységük, mert hogy ez a bizonyos 32-33-as létszám, aztán mára már megnövekedett mennyire? Igen, mára már 57-re növekedett, valóban eredményes munka volt, a 2 év nagyon eredményes, nagyon látványos. Most egy új projekt keretén belül, egy svájci projekt keretén belül, Bihar megyében 5 településen indul egy-egy 24 fős csoport, tehát így Váradon is a 33 gyerek mellé még 24 gyerek van, és így lettünk 57-en. El tudnád sorolni a 9 testvéred nevét? Van Kovács Kamilla, Lunka Edina, Lunka Sámuel, Lakatos Erzsébet Noémi, akkor van Kovács Szilveszter, van Rumi, van a Romi, Virg Romeo, akkor van Lakatos Miriam Debora, meg van egy az Farkas Ruben Tibor. Ez mi a testvéred? Ki a legidősebb és hány éves? 22 a legidősebb. És a legfiatalabb kicsoda? Lunka Sámuel. Ő hány éves? 16. Ja, hát és akkor te vagy a legkisebb, ugye? Mitől lett vonzó az önök tevékenysége, hogy megnövekedett ennyire a létszám? Nem is annyira vonzó, mint inkább szükséges, tehát nagyon nagy szükség van erre a munkára. Nagyon nagy a roma lakosságnak a létszáma, és sajnos tudjuk ugye, hogy milyen körülmények közt élnek, és hogy az iskolába is mennek is, meg nem is, és ezen próbálunk mi változtatni, ezért van ekkora nagy szükség a munkánkra, ezért növekedtünk. És jó tanulók vagytok, gyerekek? Igen, a második tanulók. Második legjobb? Kaptunk diplomát is. Én olvasásból első helyen vagyok. Tanulásban is óriási eredményeket értek el, amit azért a tanítónénik rendszerint visszajeleznek nekünk, meg meglátszik az eredményeiken, az ellenőrzőjükben. Megtanultak viselkedni, megtanultak, tehát például az ünnepségeken, mondjuk, mint a karácsonyi ünnepség, vagy az anyák napja, megtanulták azt, hogy ott szeretetet adunk annak a szülőnek, mi is szeretetet kapunk, de szeretetet adunk azokon a verseken, azokon az énekeken keresztül, amit előadunk a szülőknek. Ezzel még az a gondom, hogy a szülők még nem annyira tanulták meg ezt értékelni, mint a gyerekek. És kikben találtak igazi partnerekre az elmúlt időszakban? A legfontosabb támogatónk ugye a Református Egyházkerület, a Királyhágó melléki Református Egyházkerület, de vannak más támogatóink is, mint a román állam is támogat bennünket, a Dorkász nevű holland alapítvány, és most az új csoportokhoz egy svájci projektből kapunk pénzt. Azt mondtad, nekem szoktál menni pecázni? Igen. És? Fogtál ma valamilyen halat? Egyszer-egyszer. Nem ülök sokat, amikor megyek haza, amikor megyek játszani még. Milyen halat fogtál?
legeslegnagyobb. Milyen hal? Ez volt a legeslegnagyobb. Na, milyen hal? Cigányhal. Cigányhal, fejes. Cigányhal, van ilyen, hogy cigányhal. Hisztek és nem? Igen, hiszek. Járok az imaházba. Én is. A roma gyülekezetbe járok. Én személyesen előadó tanácsosként 2007. júliusában kapcsolódtam be a Királyhágó melléki református egyházkerület missziói életének a szervezésébe, vezetésébe. Ez magába öleli az oktatást, a lelkipásztorok nyilvántartását, képzését, vallástanárokkal való kapcsolattartást, a vallástanárok képzését, és amióta a fordulat óta ugye református óvodáink is vannak, a református óvodában tevékenykedő pedagógusok, nevelőkkel való kapcsolattartást, az ő képzésüket is. Én szeretem külön választani a dolgokat, úgyhogy közel 300 lelkipásztor szolgál a 286 gyülekezetünkben, 9 egyházmegyében, és egy 286 gyülekezetben 54 lelkipásztornő szolgál. Tehát a közel 300-ból 54 lelkipásztornő van, én őket külön is nyilvántartom, velük is külön tartom a kapcsolatot, és időnként régiós találkozásokat szervezek. Nagyon jó kapcsolatunk van a két környezetünkben lévő állami iskolával, ez azt jelenti, hogy havonta játszóházat szervezünk a gyermekeknek, úgyhogy 30-40-50 gyermek eljön szombatonként, illetve havonta egyszer vagy kétszer a tanítónéni kíséretében, ami nagyon fontos a gyülekezetünk épülése szempontjából, ugyanis Nagyváradon 10 gyülekezet van, 10 református gyülekezet, és a mi gyülekezetünk az egyik legkisebb gyülekezet Nagyváradon. Püspök úr, mi lehet a lelki-szellemi hozadék, a diakónia és a különféle missziós tevékenység? Valóban annyi hozadéka van, hogy föl sem tudnám sorolni most ennek az interjúnak az ideje alatt, de talán a legtöbb és a legnagyobb hozadéka az, hogy a református egyház éppen a bibliai küldetését és a Biblia megfogalmazott gondolatát tudja a legerőteljesebben szolgálni abban a közösségben, amelyben él, nevezetesen most ebben a helyzetben a Párciumban, illetve Nagyváradon. Úgy gyönyörű és csodálatos, mikor Pál apostol azt mondja a fiatal Timóteusnak, hogy te neked pedig gondod legyen rá, hogy a halál erőivel szemben az élet erőjét hirdesd, illetve szolgálatoddal támogasd. Na most ez az örök élet, ami ennek a hátterében van, számunkra úgy nyilvánvaló, hogy ennek a földi létnek már van egy olyan előzménye, amely készít bennünket úgynevezett örök létre, tehát itt már itt ezen a földön nekünk ezt a részt vállalni kell, úgy, mint szolgálatban lévő lelkipásztorok, munkatársak, akik körülöttünk vannak. Élet szentsége. Ezt a fogalmat szeretném elmondani elsősorban, mert szentnek tartjuk az életet, református emberként is, a szó legszebb és legcsodálatosabb értelmében. Tehát azt jelenti, oda kell figyelnünk az életre, az élőre körülöttünk, azokra, akik mondjuk nem pont olyanok, mint mi, de azért hasonlóak, és nekik az élet körülményük javítása az a mi szolgálatunk és a mi feladatunk is. No, ennek az élet szentségnek a támogatására vagyunk mi itt ebben a szolgálatban, a református egyház, a Királyhágó melléki református egyházkerület pontosabban megfogalmazva, és hoztuk létre egyházkerületünk talán legnagyobb szolgálatát és legnagyobb célkitűzését is tegyem hozzá, az úgynevezett diakóniánkat. A diakóniai feladatokat azért vállaljuk, mert tudjuk, hogy ez Isten küldetése. Nagyon fontos nekünk, ami Máté 28-ban ugye éppen a missziói parancsban meg van fogalmazva, tegyetek tanítványokká minden népeket. Tehát az, amikor minden népre oda tekintünk, sok esetben felekezetre való tekintet nélkül, sőt, nyelvhasználatra való tekintet nélkül is, éppen ezt a krisztusi parancsot próbálja megteljesíteni. A 21. században az egyik legnagyobb feladatunk, hogy élő gyülekezetet hozzunk létre, éltetni tudjuk a gyülekezetet, mert ha él a gyülekezet, akkor elkezd éledni az is, ami esetleg haldoklik bennünk. Nagyon sok esetben a remény ugye itt ezen a tájon.
de éled a reménység, és éppen ezért élő gyülekezetben a megébredő hitű emberek is elkezdenek egyre jobban azon gondolkozni, hogyan tudnának másokat is ébreszteni. És én azt hiszem, mert a munkaterápiában minden helyzetben hiszek, hogy egy ilyenfajta egyházi munkaterápiás diakóniai szolgálat nagyon nagy eszköz. A diakóniában, az Isten szolgálatában olyan emberek fordulnak egymás fele, és tényleg félretéve minden, akár felekezetiség, akár nyelv problémát, amelyben fel lehet fedezni azt, hogy itt tényleg egyetlen egy dologra, az Isten iránti szeretetre kell tekinteni, mert az emelkedik ki. Létrehoztunk néhány intézményt, javítottunk helyzeteken, igazán, hadd mondjam egy kis büszkeséggel, megpróbáltuk lélekkel megtölteni ezeket az intézményeket. Szent Ágoston!